Sziasztok! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket! A mai videó nagyon különleges, ugyanis itt van velem Carlos, és azért szeretném őt bemutatni nektek, mert ez a fiatal ember megtanult magyarul, és élő bizonyítéka annak, hogy igenis meg lehet tanulni magyarul, és nem egy lehetetlen nyelv. Carlos, mutatkozz be kérlek, és mondj el mindent, amit hát a közönség tudni szeretne. Örülök, Nem mindent, nem mindent. nem, örülök, hogy itt vagyok veletek, mert tényleg amikor kezdtem tanulni magyarul, akkor féltem nagyon, mert láttam, hogy egy nehéz nyelv. De én Kolumbiából jövök, vagy jöttem ide Magyarországra, és már 5 évek, hogy élek itt Magyarországon. Nehéz mindig, amikor magyarul beszélek, mindig a fejemben mindig próbálkozom helyre rágni a szavakat. Tehát ezért egy kicsit lassabban beszélek, mint amikor spanyolul beszélek, mert a spanyol nyelv ez az anyanyelvem. De nagyon jól beszélsz magyarul, tényleg nagyon tisztán beszélsz, és nagyon érthetően. Hogy tanultál meg magyarul, amikor először idejöttél Magyarországra? Mi volt az első, amit csináltál? Az mennyi időbe került? Értem, az első dolgot, amit csináltam, az volt, hogy egy tanárhoz mentem, egy nyelv-magyar tanárhoz, és vele együtt tudtam gyakorolni és megtanulni ezt a nyelvet. Nehéz volt, és érdekes, mert a magyar tanár nem tudott semmi nyelven, tehát csak magyarul beszélt. Ez volt a nagy előnye is szerintem akkor. Nem tudott se spanyolul, Igen. se angolul, csak magyarul. Igen, csak nagyon türelmes volt. Ez egy nagyon fontos irány, ami tényleg nagyon segít neked, és nagyon segített nekem, mert akkor tudtam szépen lassan megtanulni, meg gyakorolni, és nem félni, hogy mi lesz a jövőben. Igen, nem kellett sietni, lépésről lépésre. Úgy van, tényleg, hogy kaptam egy könyvet, és szépen lassan tudtam kísérni, ő tudott kísérni engem. És kisegíteni, hogyha tévedtél, vagy kijavította a hibáidat. Úgyhogy nagyon fontos egy tanár is, hogy egy tanárral tanulj, főleg egy ilyen nehéz nyelvet. Tehát nagyon fontos egy tanár, hogy egy tanár kísérjen, amikor először tanulsz magyarul, mert nagyon nehéz. De például egy nap, hány órát tanultál, vagy igen, hány napon át, egy hónapon át, egy hétig, meddig tanultál? A legfontosabb az kitartóan maradni, tehát tanulni kitartóan, azt jelenti, hogy nekem volt 4 órám minden nap, hétköznap, de ugyanakkor, amikor láttam egy szöveget, amikor járkáltam az utcán, amikor sétáltam, sportoltam, akkor mindig körülnéztem, hogy mi van itt ráírva, hogy bolt. Az micsoda, ez egy bolt. Akkor tienda, ugye, úgy van spanyolul, vagy store angolul. És tényleg a shop. Igen, pero entonces en español es que la primera vez cuando tú viste, no sé, una palabra escrita en húngaro, el primero es que tú has traducido. Sí, la primera cosa que he hecho sí, es traducirla. Traducirla. Uh-huh. Es muy importante, az nagyon fontos, hogy minden nap legyen ez a kitartó lelke. Azt jelenti, hogy például minden nap 5 szót tanulni. Minden nap megtanultál 5 új szót. Ez egy ilyen szabály volt? Ez egy szabály igen, volt? Igen. És mindig járkáltam egy kis füzettel, tehát amikor láttam egy szót és nem tudtam mit jelent pontosan, akkor gyorsan leírtam. Hogy ezután tudtam kérdezni valakitől, hogy az micsoda, mit jelent. Igen. De nagyon fontos és az, hogy megvettem egy szótárt, egy magyar szótárt, mert az a legjobb módszer, amikor egyedül tanulsz. Igen. És egyébként nagyon sokan elfelejtik, amikor ti most látjátok, hogy ő milyen jól beszél magyarul, azt hiszitek, hogy jaj, hogy milyen tehetséges, hogy milyen okos, hogy jaj, igen, okos vagy. Nem. De az az igazság, hogy szerintem nem kell tehetség ahhoz, hogy valaki megtanulja egy idegen nyelvet, és szerintem te is így gondolod. Az a baj, hogy nagyon sokan, és most ti is látjátok, hogy milyen jól beszél magyarul, elfelejtitek azt, hogy
vagy nem gondoltok arra, hogy ő mennyi energiát belefektetett ebbe. Tehát ő rengeteget készült, rengeteget tanult, és ez az eredménye. Csak az emberek mindig a tip of the iceberg, ezt látják. És ez nagyon, tehát így én is emlékeztetem a diákjaimat, hogy egy füzettel, úgy ahogy te járkálj a házba, írd fel a szavakat, fordítsd le az anyanyelvedre, ez nagyon fontos. És akkor szerinted tehetség, te is úgy gondolod, hogy nem kell tehetség, hogy... Nem kell tehetség. Szerintem ami fontos az, hogy benned legyen ez a vágy megtanulni ezt a nyelvet. Ez nagyon fontos. Mert, meg a motiváció. Mert ha ide kerülsz Magyarországra is, akarsz angolul beszélni, az nem jó, mert általában a magyar nyelv nagyon szereti, ha valaki magyarul beszél hozzá. Tehát, ha te mondasz valamit, például jó napot kívánok, vagy további szép napot kívánok, ezekkel által tudsz tényleg örömöt adni a magyar embernek. Ezért bátorítalak benneteket, hogy kitartóan menjünk tovább együtt. Én is magyar tanár vagyok, vagyis spanyol tanár, interneten keresztül kezdtem tanítani, és tényleg látom, hogy a diákomnál, hogy nem nehéz, hogy ennek a fontossága, a magyar tanulás fontossága az, hogy legyen kitartó. Így van, így van. És egyébként majd a linket, azt megtaláljátok a description, nem tudom magyarul, a description? Leírásban, jobban tudja. A leírásban megtalálhatjátok majd a linket, mert hogy tanítasz, és lehet órákat is venni tőle, spanyolt, olaszt és magyart is, úgyhogy hajrá, mindenképpen le a kalappal, nagyon, nagyon szuper ember. Animo, úgy mondjuk spanyolok, hogy bátorság, hogy az élet megy tovább is. Tényleg, ha ezt a szép nyelvet megtanulod, akkor tényleg örömet, vagy boldog leszel. Így van. Tényleg tapasztalom, amikor hibázok például, mert én nem beszélek tökéletesen magyarul, amikor hibázok, akkor látom, hogy tényleg, hogy még lehet tanulni, tovább tanulni, hogy ez a képzés, ez nem csak egy szinti ég, hanem ez egy élet. Tehát mi fogunk magyarul tanulni egész életen át. Így van. Nem lehet, amikor látjátok, hogy valaki megtanult 3 hónap alatt, 4 hónap alatt egy nyelvet, hát te is magyarul 4 hónap alatt már tudtál beszélni. Igen. Az nem azt jelenti, hogy tökéletesen beszéli a nyelvet. Igen, a célunk az, hogy kommunikációba tudunk kerülni, egy párbeszédbe. Azt jelenti, hogy amikor valamit mondok, a másik ember megérti ezt a valamit. Ugye? Igen. Tehát 3 hónap alatt el lehet érni ezt a szintet, ahol te már tudsz kommunikálni a másik emberrel az ő nyelvén, de ez egy életen áttartó folyamat, hogy megtanulj egy idegen nyelvet. De mindig, a magyarban mindig van a magyarnak mindig van érdekessége. Például én mindig ezeket a nehéz mondatokat vagy szavakat tanultam. Például a leghosszabb magyar szavat megtanultam. Melyik az? Az a megszentségteleníthetetlenséges kedéseitekért. Ami... Nem is tudom. Na, mondd meg te! Megszentségteleníthetetlenséges kedéseitekért. Nem tudtam. Jobban beszélsz, mint én. És akkor ezekkel által tudunk tényleg fejlődni a nyelvben. Így van, kellenek ilyen kis játékos részek a nyelvtanulásban, hogy legyen vidámabb, szórakoztatóbb az egész folyamat. Például amikor tanultam a maga hangokat, akkor például az volt, hogy ő, és akkor hogy lehet mondani, hogy ő. De aztán kezdtem, rájöttem, hogy meg lehet tanulni. Ki lehet hasonlítani a spanyol hangokra is. Lehet, hogy tehát nem nehéz. Nem lehetetlen. Csak elsőre nagyon-nagyon furcsa, és nagyon
különleges, olyan tehát hogy a spanyol és a magyar nem állnak közel egymáshoz, Mindenképpen. de mindig tudsz találni párhuzamos dolgokat, mindig tudsz párhuzamot vonni a két nyelv között, és szerintem Igen. nagyon szép munka, nagyon szép munka. Szerintem összefoglalásként akarok mondani, hogy... Még beszélünk! Még beszélünk. Na, akkor De a beszéljünk. következő kérdés, még nincs vége, már így is hosszú a videó, de még nincs vége. Ja igen. Én gondoltam, hogy már felszabadultam. Igen, hogy mégis mit tudnál, mit mondanál, hogy aki először jár Magyarországon, és nem beszéli a nyelvet, mit tanácsolnál neki, hogy mivel kezdje? Hát úgy kell kezdeni, hogy tudni, hogy semmit tudsz. Nem Az tudsz azért- semmit. Igen, nem tudsz semmit, mint ahogyan mondta Szokratisz. De tényleg fontos keresni valakit, akire tudsz tamaszkodni, Így van. akivel tudsz kezdeni, legalább kezdeni, mert úgy láttam, hogy a magyar nyelvem az fontos, hogy legyen egy kísértő, egy ember, akivel tudsz tanulni, meg fejlődni. Így van. Valami szintig. Tehát fontos, hogy találj olyan embereket, veled egykorúakat, de nem muszáj, ez nem olyan fontos, Igen. de akivel tudsz beszélni, aki kijavítja a hibáidat, tehát ez nagyon fontos. És neked a jövőben még szeretnél más nyelveket megtanulni? A jövőben mindenképpen az angol kell, hogy tanuljak, mert látom, hogy fontos. Érdekes volt, mert amikor ide kerültem Magyarországra, akkor nem tudtam jól, akkor se tudtam jól angolul. De szerintem ez jó És volt. az Ez jó volt, segített. Ha igen. tudtál volna angolul, akkor lehet nem tudtál volna jól megtanulni Igen. magyarul. Igen, tényleg ez egy... Mert mindig angolul beszéltél volna mindenkivel, így rá Igen. voltál szorulva a magyar nyelvre. Igen, nagyon érdekes. Ezért, ha ide kerülsz és beszélsz angolul, Ne beszélj! ne beszélj angolul, hanem próbálkozz legalább a magyarokkal Értekezni, beszélni, mert a kommunikáció, a metakommunikáció az tényleg nagyon fontos, meg Így a van. gesztusok, Így meg van. nem kell félni, hogy hibázunk, mert emberek vagyunk, és megérti ezeket, Igen, hogy megértjük egymást. megértjük egymást. Tehát- Az a legfontosabb. Tehát Igen. ugyanakkor a gesztusokkal tudsz kommunikálni, tudsz mutatni, hogy mi van, hogy mit szeretnél Igen. mondani. Ezért ne félj, hogy Nem szabad félni, Nem ez szabad. nagyon fontos. Nem szabad félni a hibáktól. Mi is, amikor beszélünk spanyolul, én is hibázok spanyolul, de ez egyszerűen ez nem gátol meg abban, hogy kifejezzem magam, és átadjam a gondolataimat. Tehát mindenképp. igen, én pedig sokszor hibázok, de ugyanakkor tudok magyarázni, ugye? Így van. Elmagyarázni, Tudod, utána hogy mit akarok így van. mondani. Tudod, hogy egy kezdő tanulónak mire van szüksége. Útba tudod igazítani, ki tudod javítani a hibáit. Tehát, és Igen, te igen. élő példa vagy, hogy ez igenis nem lehetetlen. Tehát szerintem nagyon nagy motiváció, és tényleg köszönöm szépen, hogy Hát itt voltál. én köszönöm, mert tényleg nagyon örültem, hogy itt vagyok veletek. Ennek a találkozónak nagyon örültem. Ha még akartok találkozni Carlosszal, akkor mindenképp a leírásban megtalálhatjátok az elérhetőségeit, úgyhogy csak bátran kitartást és sok sikert a magyarhoz. Sziasztok! Sziasztok, reméljük, hogy valamikor is fogunk találkozni személyesen. Így van. Sőt, interneten keresztül tudunk újra találkozni, és Robival biztos, hogy ez a barátságos kapcsolat örökké megmarad. Így van. Viva! Kolumbia, Magyarország. Hajrá magyarok! Sziasztok! Sziasztok! Ova.